Sziasztok, itt Vejtó 757, és ebből a részből Minecraft-tal fogunk játszani. Sziasztok, én vagyok Tibi. Hát most a Jazmin itt állnak. Az meg miért öltetek meg? Hát és akkor itt egy csirke, meg... Ő Jászmin, mondja magad. A Jászmin a Steve. Mindenki Steve, kivéve a Tibi. De Jászmin, várj már át a bábudat, addig lépj ki, vagy kidoblak. Se a tapadattal. Fecom, eddig menjünk már. Bazd meg! Na gyere már! Ne sírj már! Na gyere fel a hegyre! Na, akkor Én már a hegyen vagyok. én is itt vagyok, na. Bocsánat, Hol a hangoskodjásért. Azért a Ne mondjál csúnyát. a Fecónak a testvére nagyon nem tudom, hogy hívnám. Most ideges. Igen. Ennyi kér. Hú, de bag most a telefonom, bazd meg. Ennek kéne. Nagy éma. Várjál, leveszem egy picit a difficulty-t. Mi szólt a feltöltődő? Nézd rám! Nézd rám, Fecó! Nem tudod szó. Nézd rám, Tibi! De babagót már megint. Neked milyen ruhád? De miért dicsfunk szerverezett? Bazd meg is kirobott a Minecraft. Basz meg engem is. Engemet is. Nem. És te miért dobod ki? Azt tudják? Nem honnan tudjam. Nincs Kevin az állapban. Várjál, átváltom a bábumat. Legyen ez. Most már megkettőzünk. Amikor előbb a te szerveredben csináltunk a videót, akkor nagyon buzis kined volt. Miért? Nagyon buzis volt. Hát Nem? megy a Minecraft. No. Hát igen. Most hol vagy? Maradjatok már csöndben. Fecó. Hol vagy? Már fent a hegyen. Gyere már ide, mert nekem oda dobott elő. Előbb voltam. De nem tudsz felmenni? Nem. Sem tudok felmenni. Nem is látom, hogy tudok felmenni. Fecónak ilyen szkine van? Mondta? Fa. Most kilépett. Nem. De várjál már meg. Kilépett. Szürke? Kell. Tibi belépett. Tibi left the game. Tibi on left the game. Tibi megjelent a szalvammal. Itt vagyok. Ha megnyomjuk kétszer a shiftet, akkor Szerezzetek már kaját. De mit csinálsz? Nálam van csirke. Csirke. de az elrontja a hasunkat, és lejjebb megy a zsúcsunk. Érted? De egy csirkét azt megvan, ne egyél már! Akkor edd meg. Mondtam. Nem látod, megy le. Mi? Husi. Kevin. Mit csinálsz? Fecó. Ott egy fal fel. Nem már. Elültetem majd, jó? Jó. Keressetek már bárányt. Már találtam. Az ad húsit is, meg bárányt Itt egy fa. is. Kiütöttel. Nekem 2 fám van. És? Kéne egy usi. Nem mint az életem. Milyen életed? Ugye az izém. Csík. Gyere. De kiüt. Itt van sok fa. És már... Üssétek ki mindegyiket. Várj, kikapcsolom addig a szörnyeket, amíg este van. Nem vagyunk fegyver nélkül képesek túlélni, ugye? Kéne No. 2. Ennyi. Mert lement a húscsíkom. Az még nem töltődik fel az életed? És megint kitopott. Ez akkor Jó legyen videó, de...
Látom! Egész végig ment, ameddig nem vettétek észre. Jó lesz. Fúj! Megjátszom most a hátul. Fürfi! A nézők hallanának. Érzenének, hogy milyen dühös van. Kiállnák velük. Itt vingottam. Valakinek kell fogni. Anyu, ne! Csak az van. Most lesz, mert szétterom a fejedet. De ezt hallották a nézők is. Ez igen. Buzi. Buzi. Alig látok. Maximum látom a agyamat. Én vagyok. Nem is látok semmit. Nézzetek rám. Hoppá. Olyan vagy, mint egy buzi. Ja. De De hol a zé? Megmeszem, mint a fel. Hol a ház? Ja. Eltűnt a ház. Jó. Elrabolták a Endermanek. Na, adjál fát. Nincsen. nekem van. Akkor adjál. Ott van. Vak sötét van, nem is hall. Nem De lát. bazd meg. Van. Nekem Nekem kis volt. köcsög. Csak ide köpköd mindig a Tibi. Nem, hanem Milyen Tibi, te köcsög? Nem a Tibi, a Krisz. Izéja. és nem, hogy végén De kéne izé. Mi? Én vagyok Tibi 177. Nem is 177. De 177. De Nem, te csak sima Tibi vagy. most Nem Nem, emlékszem. nézd már a izémet. Filmet. Kacu. Kurva. Te mocsanak egy kemencét, hagyjatok már. De akkor adjál nekem kaját. Nincsen kajám. Minek neked kaja? Ki vannak kapcsolva a szörnyek? Ilyenkor nem tudsz enni. De lement az életem. És? De nem is ment le. Teli van mindened. De nekem adjatok már cuccot. Legalább csináljátok fákját, mert semmit nem látok. Én is pont most akarok csinálni. Csináljál már. Aki akar fényt látni, az jöjjön a kemencséhez. Na, már fény van. Jó. Adtok nekem át. Úgy nézek ki, mint egy retkos buzi. adtok át. Rá egy buzi. Nem. Még? De ne vegyétek ki a szenet, ami a sütőben van. Mert akkor nem fogok fákját csinálni. De ide is kéne mindenek. Jó, de maradj itt a fénynél. De kéne izé. Mi? Nekem csákán minden. Jó van, majd máskor kapsz, fiam. Csináld már, hogy reggel legyen. Nem tudok olyan csinálni. Akkor legalább vágjunk fát, mert nem fogok. Nem lehet semmit. Ja, kiéget a szél. Akkor gyere ide, Na, kérek hozzád. szénet. Nem, hozzatok ide. Vagy most csinálok fákját. Hozd ide a fához. Nézd, én ez vagyok. Gyere, után. Ezzel vagyok. Jó, gyertek már utánam. Nem. Hol vagy? Itt. Hol vagy? Gyertek ide. Hol vagy? Gyertek ide. Hol vagy? Kösz. Majd add a fát. Ez az én töltöm, te faszú. Nem a te töltőd. Ez az én töltöm, itt a töltőd meg a fülhallgatód, te geci. Meg a cici. Nekem itt volt a földön, na, akkor add. Add már a töltőmet. Igen, ez az én. Fejbe. De nem. Hány százalék? Ez egy fülhallgatóm. Te csak fülhallgatómat Úgy adod. itt az. Hány százalékon? Most minek vágtad fejbe a De tibit? basszatok meg, nekem is kell a töltő. Van egy ötletem. Ragd máshova. 20 kiló vagy a tévét. Na. Mindjárt jövök. Majd lesz egy olyan videóban, nem Minecraft-ozunk. Mibe? Nem Minecraft-ozunk. Ütögetem a kezedbe a fát. Bocsi. Eddig megölöm a Jászmint. Na, adjál már fát. Buzi, ezt megkaptad. Nálam van. Akkor vágjál. Nálam van egy. Akkor te adjál. Én nem adok. Elhasználtam. Buzi! Nem vagyok buzi.
De. Szegény. Fúj. Emeljük fel. Mindjárt vége a videónak. Igen. 11 perces lesz most, és 10 perc valahány. Bocs, Akkor mindenki mutatkozom be. Sziasztok, Fekvő 777 voltam. Én kívül voltam, 167. Menj ide hozzánk. Jászmin, te is köszönj már el. Köszönj már el! Akkor Jászmin is itt volt. Sziasztok, akkor ennyi lett volna ez a videó. És megölöm a Jazmint.